Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Futballkárcón, és egy óriási nagy kollektolos doboz van itt nálam. A kollektolos bácsi meglepett egy újabb adag cuccal, amiről videózhatok nektek. Közösen meg tudjuk nézni majd az összes produktumot, ami benne van, illetve meg is tudjátok vásárolni, az meg még királyabb, hiszen Magyarországon a videó pillanatában még nem kaphatóak ezek az új Top Matchetax cuccok. Valószínűleg az lesz benne, azért ez nem meglepetés számomra. Az viszont igen, hogy miből mennyi, meg hogyan néznek ki a termékek, az érdekel a legjobban. A design kézzel fogva, mert eddig csak a First Edition multipakot láttam, és már az is engem megnyert őszintén. Szóval, azt figyeld! De kemény! First Edition multipak, nem is átlátszó, nem is gyenge. Úgyhogy nézzük is meg, maximumra van kihúzva az állvány, konkrétan itt a fejembe van benne a kamera, a telefon, úgyhogy elég nehéz így a szituáció, de meg fogjuk oldani valahogy. Mindenképpen akartam fészkemet, főleg az ilyen Mayday Extrahoz azért jó, ha látjátok, hogy mi a helyzet. Reakció érdekes lehet, mert még magam sem tudom, hogy pontosan hogy néznek ki ezek a dolgok, és mi is van benne. Úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, elvileg magák a kártyák is nagyon szépek, már egy csomót láttunk ugye a First Edition multipakban, de azért mégiscsak most már teljes széria elérhető külföldön már amúgy egy hónapja, de most már itt nálunk is, legalábbis kollektornak köszönhetően biztos. Na nézzük akkor, egészen súlyos a doboz egyébként, tehát nem mondanám ilyen könnyű félének, de mivel kocsival mentem el, érte így nem okozott problémát. Na nézzük! Fólia alatt, úristen, mennyi minden! Te jó ég! Ez a nagy fém doboz, de vékony lett, milyen fura már! Kicsit ilyen vékony lett a Commanders Mega fém doboz, Master Series, új szezon, különleges kártyákkal, azt a mindegy, van szoboszla is, limited is ráadásul, hiába nem megy a Lipcsének. Átigazolás nem 100-as, ahogy mondtam, külföldön már kapható egy hónapja. Haaland már ott van a Cityben, ez okés. Viszont a Bumá a Barszába, az átigazolások nem 100-asak, sajnos itt se várták meg, amit minden átigazolás lezajlik. Nézzük meg a többit. Van itt nekünk egy, de jól néz ki. Eco pack, és egész nehéz, 30 kártya, tehát akkor azért vannak benne jóságok. Nagyon király. Következő, ez megint egy különleges Wonder Kid Mega Fame Doboz Master Series. Nagyon-nagyon izgalmas, tök jó a design is, így nagyjából bele lehet kukkantani. Fantasztikusan jók lesznek ezek a Mega Fame Dobozok. Ezekből lehet nyitni cipődarabos kártyát, coin relikvia kártyát, illetve mezdarabos kártyát is. És egész jók az esélyek, úgyhogy talán reális lehetőségünk van itt ebből jókat nyitni. Finishers, meg a fémdoboz, nagyon zsír. Következő, mi van még? Még mindig menne a fémdoboz, négy fajta meg a fémdoboz van. Playmakers, nagyon jó. Ezek pedig, itt, Jézusom, de nehéz, ez egy fullos display, most veszem észre, és itt vannak Messi-s Black Edge Edition kártya is van, a Shield. A Shield hát ilyen speciális, inkább ilyen Pro Elite, most már a Shield rész ez kicsit átalakult, új kivágást használnak, de fantasztikus, illetve nagyon-nagyon sok csomagonként van esélyed autogramos kártyára, játékos által aláírtra, itt pedig benne a displaybe, ahol le van ragasztva, akkor azt majd külön videóban most látom, hogy itt le van ragasztva, ez egy bontatlan display, mindegyikről természetesen lesz külön videó, 12 kártya van egy csomagban, és 36 darab csomag egy dobozban, és iszonyat nehéz, több mint 400 kártya. Azért az elég durva mennyiség. Mini fémdobozok, ezek is eléggé kis aranyosak. Booster Team Pedri is, nagyon jól néz ki ott a Limitedről a kép. Van itt nekünk Messi is, lila Messi is, nagyon menő. Majd utána Haalandos, szerintem a Haaland Messi is az azért az lesz a top. Azt fogja mindenki keresni, de oldalra rakom. Van még egy minifém, ez pedig goreckás, zöld. Nagyon menő ez a neonos dizájn, ami itt van. És akkor még nincs vége. Multipak, ez már nem a First Edition, ez már a rendes multipak limiteddel mindennel. Nagyon zsír. És még mindig van starter pack. Óriási. Óriási, ezt is így felrakom a gép tetejére,
Jó, oké. Na, akkor szedjük ki ezt a dobozt. Na és akkor nincs más hátra, mint előre. Pakoljuk ki a fűre a szajrét. Kezdjük az ilyen nagyokkal. Ez pedig az új starter pak. Eléggé király, ebbe is megvan az esélyed, hogy mindenféle jóságot nyis. Maga az album, ami gerinces album, elvileg gerinces album. Nagyon-nagyon várom a kibontását. Sportkárc Hungary azt hiszem, hogy ma bontja. Fú, nagyon jó lesz. Másik nagy cucc, újrahasznosított papírcsomagolásba. Vagyis, hogy kéri is a csomagolás, hogy hasznosítsd újra, mert papír. Szóval, hogy ez azért környezetbarátabb, mint az a fóliázás. Nagyon menő jó hozzányúlni ehhez az új multipakhoz. Van itt nekünk ilyen ecopack, majd utána a nagyfém dobozok. Ebből ugye van 4 darab is, jó nehéz mindegyik. Királyságosság. Az iszonyatosan nagy display doboz. Tényleg óriási ez a display, és ráadásul csomagolása is ilyen nagyon szép fényekben pompázik. És a 4 mini fém doboz, amiben ugyanúgy lesznek limitedek, meg mindenféle különleges kártyák, úgyhogy ez se elhanyagolható. Tehát így nézünk ki, skacok. Én ezt nagyon szépen köszönöm a Collectolnak, ezt a brutális csomagot. Ez egy igazi velős kis méldi extra volt. Mindent megtalálhattok, ami itt van a Collectolnál. Ez egészen egyértelmű, és hamarosan jövök majd videókkal. Addig is jók legyetek, köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!